Üdvözlök mindenkit, szervusztok, Érok vagyok, és LMB2 nevezetű pszichó, akármicsoda horrorszerű tüneményjátékkal fogunk játszani. Úgyhogy csapjunk is bele mindjárt a játékba. Nézzük, mivel állunk szemben. Boldog új évet mindenkinek egyébként. Back to the beginning, with the memory of the past loop already fading fast. But while it lingers, I know there's hope. We're not doomed to repeat our failures in an eternal loop. This is a spiral. Én nem játszottam egyébként az első résszel, az valahogy nem fogott meg. A fictional poet once said, "Beyond the shadow you settle for, there is a miracle illuminated. I will not settle for a shadow. I'll find the miracle through the night." Bombi. El van dőlve a kamera egyébként, vagy? I see now there are heroes as well. We can find our way through the darkness. We will break through the surface. We will emerge into the light. Az öreg nagy buli volt a hétvégén, vagy mi a lópígy? Berántotta a hal a vízbe. De mi történt vele? Na, azt hittem, itt fogunk megfagyni a vízbe. Az öreg kicsit meg van punyadva. Ilyen új hullámos haja van, mi? Fölül nincs neki, csak oldalt meg hátul. Hát várjatok már, hát ti nem látnak. Nem tudom, mennyire hangos egyébként a játék így a streambe. Ha esetleg túl hangos lenne, akkor... Baszki! Na, ezért nem szeretem a horror játékokat, mert ezek a jumpscare-ek, ezek meg tudnak hülyíteni. De hogy néz már ki, baszki? Mármint nem a fickó, hanem a maga játék. Még így is, hogy ilyen tök szürkület van. Futhatunk, akkor fussunk. Milyen állatú néz már ki? Nem? Hello! Nem mondok semmit. Rohagy meg! De eléggé oda van az öreg, eléggé meg van zuhanba, ahogy nézem. Van valami fény.
Jó, nekünk arra megyünk. Hát hülye vagy, hát nincs nálam semmi, bassz meg. Hát de nem jó, mert ott is jön. Azt még lelőnek. Arra nem volt szó, hogy hát belő. Hát kipilézték az öreget. Vagyunk a pakultuszon. Ó, kis mellehúsi lesz? Vacsira, vagy mi lesz? Á, nem. Szív. Szív pörkölt. Szólt a két izé, aki látott minket. Na hát ott már kap levegőt az öreg, nem? Jókkora luk van rajta. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. Nem a te hibád, hogy az emberek gyilkolásznak. Jó? Work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest Szia episode István, of boldog új Spring évet Team. neked Mom, is. it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Kurva Kate. jól Tell her to néz ki. stop brooding so much. Logan? És még vagy 50-szer el fogom mondani a játékba szerintem. Logan thinks you should try cheering up. Ez a játék tele van Iniszter meg dolgokkal. Az a baloldali fickó szerintetek kire hasonlít? Azon kívül, hogy azt hiszem talán a fejlesztő. Volt régen egy olyan játék, hogy Max Payne. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. Egy pillanat, a feliratoknál szerintem be kéne kapcsolni, hogy legyen neve azoknak, akik beszélnek így. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? Megette egy Check out that mackó. map. Térkép.
vagyunk? Ja, itt vagyunk. Ha? Passza. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Hoppá, azt vissza. Gyors helyre tegyük be. Hey, over here. Hey there. Erre mi van? Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. Úgy tele van ilyen fejtörővel, meg ilyen dolgokkal a játék. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, federal agents Jól right here. vigyük ki, meg háttérbe ugat rádió. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Jót tenne egy igazítás. Mit tud a helyszínről? I was getting to that, Thornton. Ja, a passzinak a szívéről. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's áldozaton kívül person vannak, when they should be, belül kellene but you lenni. know, inside. Hát azt láttuk, hogy Were there any kivágták belőle. witnesses? Yeah, couple out-of-towners. Ja, két idegen, I aki wonder what they were sétált doing az sneaking erdőben, around the woods aki at minket night. is látott. Pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Aha. Szóval két tanú már bent van a városban, de mi megnézzük a How do we holttestet. get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Arra, ott megyünk. Hát akkor rajta. Találkozz a Before we get to the helyettessel, crime vegyes scene, there's volt time to meg. review the facts of Oké, the case so far. Make sure I'm találkozzunk. seeing the clues clearly. Nincsenek ilyen izék. I need to think through the Rejtek a facts of the dócuccok. case. Mi van? Hozzáférhetsz a bizonyítékokhoz. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Aha, tehát Using ez a each szoba field az office as a elméjében model in my van head. tulajdonképp. The facts are on the board. Tények a táblán Everything we know vannak. about the Minden, amit previous korábbi murders. gyilkosságokról tudunk. Worth taking another look. Tőle. Előre, hátra. Aha, enter. Akkor ráviszegetjük, és akkor kiírkálja dolgokat, hogy mi történt velük. Aha, passza. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Nem. Let's head down the hill to the crime ha scene. beléptek abba az elme hokiba, akkor nem áll meg a játék, tehát nem egy pauzeként működik, vagy miként. I'm gonna go check something Itt van out. egy házikó, Be right back. bár azt mondták, hogy minden zárva van. Aha, nincsenek ilyen dolgaink. Hey, Casey. Hey, You putting me Casey, in charge. miért én vezetem a Why now? nyomozást? Look, Miért Anderson, nem most? you're a Nézem, de ez nem nyomozó vagy, mint én. Aha, You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are sütő you thinking bajnok. of retiring?
You know what happens to cops who say this is their last case. Boldog új évet, Houston. Real funny, Neked is Anderson. szintén. Itt van leírva izé, hogy mi történt. Tehát láttuk úgy, hogy nem olvassuk el. Na gyere, menjünk! Kész. Össze kell gyűjtögetni ilyen dolgokat. Ez nem GTA, Tufi most leült a izé elé. Mondjad már, nagy képernyős tévé elé, tudod, aztán PlayStation, vagy mi. You okay to jump down? I'm not that old. Igen. Szia Edem, hello, hello. Boldog új évet neked is, illetve mindenkinek. Kibaszott természet. Megfájdul a fejem tőle. Túl sok az ég. De az a duma. Úgyse arra megyek, mert arra kell menni, ahogy nézem. I'll be back in a second. Kategóriát? Baszki, nem is írtam. Hát, igazad van. De megizéljük. Majd csak az a baj, hogy full screenben van a játék, és ha kilépek, akkor fekete képernyőt fogtok látni. Hopp, akkor erre nem megyünk. Got things to do. Hogy telt az éjszaka, Edem? Volt nagy italozás? Ott is lebírtam volna menni. Igen. Vízesés. Assza. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie Apám mindig lunchbox? azt mondtam, hogy a dolgok. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Oké, de talán inspirál. Találod. Aha. A fegyverfejlesztés. Szia Zsolt, hello, hello. Egy csak öregesen telt a izé, mi újság. Szilveszter. Én kajak mondom, hogy ugyanolyan volt, mint bármelyik másiknak. Nyilván azért, mert már nem 20 vagyok, és nem egy buliba voltam. Jóval jövök már. Nem tévedtem el, itt vagyok. If getting back to nature is your thing. Hát ja, igazándiból néztem ki a fejemből. 11:30-ig aludtam este. Should have brought an umbrella. I like the rain. Fölkeltem, The only és thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they még did, tavaly next coffee's on me. Izét, ezt a játékot. De miért nem erre megyünk? Erre menjünk már. Arra olyan egyértelmű. Jó, akkor nem erre jövünk. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. És igazándiból állítgattam, hogy hívják ott, mondjátok már, magát a játéknak a grafikáját, hogy élvezhető legyen, meg legyen FPS is. Igazából. Szóval ez az a paraszt, aki a rádióba szólt. Jöjjenek, megmutatom!
Dick gyere már! So, Városi ficsúrok, szóval FBI, mi? that's so cool. Az nem Hunting down király. psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Arra is lehet menni. Let's just see this body, shall we? Meg van egy házikó. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. Now we didn't touch nothing, you know. Nem nyújtál semmihez, akkor jó. Stuff. Na hát akkor Thanks, megvan a deputy. No csávó. tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Hát gondolom. Body is positioned on the table. Ó, test az Ritualistic. asztalon. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Ó, várjatok, már van itt valami sárga. Ja, enter, oké. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Uzsonás. Pedig Another nem bírok message. beszélni. Jó. Szó, uzsonás. Mi a fasz ez? Táska. Mi ebbe vannak ilyen bogyók, azzal tudunk fegyvert fejleszteni. Na nézzük. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. The killer left the heart right next to the body. Inside stab wound. Chest cut open. Szúrtsebb. Hát konkrétan... Hát nem is tudom. Konkrétan egy lukapali. Van még valami? Egyezik a korábbi gyilkosságokkal. Hát nyilván ez a három mind ide jön. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work Nem with. vitték el a szívet. This makes 4 murders that we know about. Annyiban különbözik. Ki az áldozat, ki a gyilkos. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. Bér The az victim asztal. died here. Itt a Multiple kettes people were hármas here. bizonyíték. Multiple killers? Talán így is. Someone was drinking beer. They spent time here, A buli volt, mondom én. waiting. Öreg meg tiszta Someone másnapos, left in a azt hurry. hitték, hogy Knocked the tripod over. fölnyitották. Was it for a camera? Oké, többféle lábnyom. Mi a fasz volt ez? Vérfoltok, akkor ez is a gyilkoshoz kell. Boot prints, indicating multiple killers. Quite the party. Aha. És ez? Oda nem jó? Nem. Akkor jó. Ott volt a ház mögöttünk, oda kéne menni? Amúgy. Még körbenézni?
mi az? Rádió? Az mi az? The Mile High Strangler case. Proud of that one. Ja, hogy ezek mi vagyunk. Van még ilyen dolog? Aha, is van valami. My first ever prank on Casey. A true classic. Oké. If only the rest of the Bureau knew what a softie Casey is. Miss you, meg kiddo. a lánya? I'll be home soon. Ja, akivel beszélgetett telefonon. Mom may be gone, but whenever I read this, I feel like she's still here. Van még valami? Most rendben vannak. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was Nightingale. FBI. He came to town about 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he Szóval FBI-s volt a izé a pali. quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He had some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Hogyne kattogna, hát egy csomó izét kaptunk infót, akkor ő az áldozat. Mi van? Ez a Nightingale izét szó, a másik rendőr, amit mondott Robert róla. Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Előre megfontolt, vagy spontán, hát baszki. Ha már piáztak ott, meg kamera állvány, akkor nyilván tervezett volt, nem? They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Amúgy, ha itt vagy még Eden, szoktunk menni ám amúgy hajókázni. Ilyen este 10 óra környékén, 10-11 óra környékén ruccanunk össze Atissal. Hát nem tudom, majd lehet, hogy ezért. Hogyha úgy lesz, akkor nyomunk belőle streamet. Eltűnt személy. Nightingale 13 éve eltűnt. Hogy került ide? Up from the lake that's not a lake. It's dark.
tóból, ami nem tó, hanem sötétség. Ő is ott volt. Mehetsz a tóba, amíg ő másképp nem akarja. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Nyomja meg a kapcsolót, és kaptam egyek lámpák lekapcsolódnak, de valaki otthon van. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. Menj a tóhoz. Ratyi tallér. Mindjárt jövök én is. Well, I'll just wait here. Hát te még itt ázzál meg, ücsörögjé. Viszont itt volt a házikó mellettünk, azt én megnézem. I'll look around. See you in a bit. Take your time. A creepy twig sculpture? Ág, szobor. Ezek annyira ki van dolgozva, azt sem tudom, mit lehet fölvenni, mit nem. Ott egy Bambi. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Összekavarodtál, kövesd a lépéseket. Kézmosás, csirke a hűtőből, meg pihenj egyet. Mi volt? Kézmosás, csirke, pihenés. Arra nem volt pihenőkkel, meg kézmosó. Itt kézmosó. Aha. Hát az meg 2-3 szög. A hűtő az megvan. Perde 3 szög. Szembe 3 szög. Gondolom az ágy. Aha. Na ide még szerintem visszajövünk, mert a tököm tudja megegyezni így hirtelen. Mi volt? Az a 3 szög, az, meg a másik megvan. Gyors, míg el nem felejtem. Ez a 3 szög. Most nem tudom, bazznek. Ez. Nem ez. Tada! Nincs semmi. Az jó. Az mi az? Azt előbb nem néztem. Az a bőkre mindig felvidít. Hogy jó fele megyünk-e, az jó kérdés. Itt van valami sátor. Hello?
Hello? Ó, azt hittem fel lehet tenni. Hopp. UFO nézegetők voltak a erdőbe. De akkor nem erre kellett jönni. Valahol lefele ment a figura, nem? Ó, ne bassz meg! Most hol menjek föl? Ja, itt te. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you've put together so far. Sure. Hülye, innen jöttem. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Did you get lost, Anderson? I didn't know trees got that De ez még big. nappal is ijesztő, bazzák. Gives me the creeps. You need to get out more. A witch with no heart. A strange echo of owl murder. Hát vizsgáljuk. There's a piece of paper on the ground. Papír. Tracks. Meg lábnyomok a szikla alatt. De hát itt nincs is átjáró. They come out from under the boulder. It makes no sense. A page full of text on one szöveg az egyik oldal. Not a printout. Nem nyomtatták, írógéppel írták végig. Lines scratched out and edits added with a pen. Húzott sorok. Like a manuscript. És hozzáadott jegyzetek, hogy mi faszom volt. The killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. Mi van? Hol a kézirat? The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale.
gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was the page. This page. The first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here. What they were doing. Someone playing a game with them. Leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them. Even if they knew it would end up hurting them. Ó, van már itt egy rakat. Szumó. Nyomok kihűltek. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Ismeretlen, nincs értelme, rossz kérdéseket teszel fel. Azokat a tippeket ki fogom nyomni a picsába, de komolyan. Találtunk egy lapot az erdőben, egy történet. De mi szerep ebben Nightingale-nek? The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Hey, de hát... Mi vagy? Rejteget magában valakit, vagy valamit, vagy mi az? Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Hát de már megnéztük. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Előbb még milyen napsütés volt. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Ilyen szürkületesítésű karikára. Szia Sárika, hello, hello. Nem akarod végigvinni te is ezt a játékot? Szerintem tetszene neked. What? Entertain some fantasy? Várjál, már találtam papírt. Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Mi ez a játék? Majd áll is. Igen, csak az a bibi, hogy ha kilépek, akkor becsukódik a cumó. I'm already hooked. I need the next chapter. Igazándiból röviden annyi, hogy van egy író, BUÉK, akinek az elméjébe kipattan egy történet, de az a történet valóra válik, de mint kiderül, az a valóság, az nem is a valóság, hanem egy ilyen nagyon össze-vissza tekert valami lesz belőle. És igazándiból két szálon fut majd a történet, mert ezzel a csajjal, meg az BUÉK-kel fogunk menni, és ilyen igazándiból ilyen nyomozós cumó, amit az előbb, hogyha itt voltál már, láttad, hogy ott egy ilyen szobába van. Ebbe ez nem egy szoba, hanem ez az elméje, csak ugye maga a játékkészítők így ábrázolják. És akkor itt bír összerakosgatni a kis dolgokat, a különböző bizonyítékokat tudod elolvasgatni, de ha akarod, akkor el is mondja. Tudsz
tudsz profilt alkotni az emberekről, akit megismersz, meg mit tudom én. Úgyhogy elég durva játék szerintem. A lunchbox again. Érdemes kipróbálni. Plusz van benne egy olyan epic rész, sőt 2, amit én még nagyon videójátékban nem láttam. Itt van még valami? Nem nagyon. Az a bajom nekem ezekkel a játékokkal, hogy tudod, van egy útvonal, amin menni kéne, és hát fix, hogy mindenfele kolbászolok, hogy az ilyen gyűjthető dolgokat összebírjam szedni. Boszorkány kunyhója. Na, azt már láttuk, a boszorkányt. Egyébként egy ilyen rituális gyilkossággal kezdődik a játék. Elég durván. Majd a vodot vissza lehet nézni. Hát remélem aránylag jó minősége van. Bár a Twitch-en ugye nem szereti maga a bitráta, hogyha sok ilyen fa, meg mit tudom én mi van, mert olyan kockás lesz tőle, mint a dög a egész stream. Igen? Ennyi? Ezért jöttem be? Hát valószínűleg. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. Akkor vissza kell mennünk ahova érkeztünk az autóval, amikor a kislányával beszélt a csaj. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. Amúgy jó fele jövök. De van térképünk elvileg. Hát nem teljesen. Pont totál visszafele kéne mennem erre. Milyen volt a szilveszter? Láttam, hogy streameltél te is, Mohó, meg mit tudom. Itt többen streameltetek, de igazándiból én egy-két ilyen streamre fölnéztem, azt ennyi. Én nem iszom meg ilyesmi, nem járok bulizgatni. Tudod, aztán így. They left a lot of garbage. Egy csomó szemetet hagytak itt, hát azt. Úgyhogy igazándiból így olyan volt a szilveszter nekem, mint egy normál nap. Sem extra. Hát ez nem nyílik. Hát én megnéztem a izéket, a streameket. Az a izé, hogy voltam fönn a szerveren, de így néztem, és így voltak 10. Jó, akkor mondom, ebből se lesz RP. Elrakjuk a lámpiont. Ott nem volt valami? Nem. Jövök már, itt vagyok. Nem tévedtem el. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Szó itt a figura, akit úgymond rituálisan kivégeztek a játék elején. Elég durcán, azzal a fickóval indultunk. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Briggs called. He says he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town.
Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Az jó. Ugye elvesszük. Thanks. Yes. Let's get the car, drive to Bright Falls, and Menjünk talk to these witnesses, Bright the Fallsba. Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. Szép Riverside. városnak tűnik. Pretty woods. Szép Cute lodge we got set ádor, up in. házikó, We should go for a hike if we get bikiló. a chance. El kéne menni kirándulni. Aha. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff. Elolvadódsz. De rég láttalak. A kék hajú lány. BUÉK neked is. Hello, hello. Az mi az? There's another lunchbox. A házikóba nem bírunk bejönni. Aha, tudom, csak ha kilépek a játékból, akkor elmegy a kép. Szia Balázs, hello, hello. Meg vagyok, köszönöm. Minden passza. Can't fit the clues all together yet. Viszont egyszer-kétszer betévettem hozzá is. Amúgy láttam azért még RP-zet. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Kínzod magad? Te melyik szerveren vagy most amúgy? Erre? I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Aha, itt ennyi volt. Ez melyik játék? LMB-k, csak nem írtam át a kategóriát. Majd valamikor átírom. Nem tudok jobbat mondani. LMB-knek a második rész. Let's drive back to town and meet the sheriff at vissza the a diner. városba. Találkozzunk a tököm tudja kivel. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers Tudja, reach jó out so van. directly Majd before. szóljál, hogyha lesz modi. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. Azóta nem láttam moderátort, I wasn't sure amióta about nem taking a case so far from hajókázom. home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. De mondom, most az van, hogy Tufi hazament, és a grúbra, és a nagy tévé előtt tudod benyomta a dolgot. a PlayStation-t, és akkor elkezdett játszani, és akkor ki van nagyítva a játék, érted? The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee.
Just how much coffee have you had today, Charlie? Oh dear. Don't know, don't care. Hát, interakció nincs. Not enough. That's how much. Never enough coffee. Oh, that rich, bittersweet nectar. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my, I mean our float, will be the belle of the ball at this year's Deer Fest. Just a few more days. Deer Fest. It's a nice looking float to share. This is my first Deer Fest, so I don't know what to expect. Aha. Játék elején az volt az első, hogy egy szarvas hozta az emberre a szívbajt. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Csá. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, Csak we a could use the help. tükröződés miatt jöttem ide, kíváncsi voltam, hogy benne vannak. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Hát, náluk olyan, tudod. We've Ott looked through the case Amerikánusban. files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked. Zenegép. 2010. The fence was built just after. Yeah. Zenegép nem működik. Szegény öreg vacak csak annyit bír ki, hogy ugyanazt a dalt játsszák le újra és újra. Én is olyan nagy rajongója vagyok a Focusnak, mint bárki más, de jöjj. Mi van? Ajtó? Ott volt még valami? Nem. Kukucs. Állatsimogató. Rest easy, buddy. Hát nagyon nem volt itt semmi. Térkép. Itt van valami új. Van, mert szedtünk föl ilyen uzsi dobozt. Hát ezt nyilván mind a kettőt ugyanott szedtük föl. Nem, más. Nincs új dolog. Can't open this with my bare hands. Szemtanúkat kell kikérdeznünk. Ó, hello. Na mi az, ami nincs a női WC-be? Mi az, hogy ez női? A női WC-be ilyen nincsen, bazd meg. Hogy húgyoznak állva? Tik. Jó, azért van pottyantós része is a dolgok. Az meg nem nyílik, jól van. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Mert mindig lerakom. What were you doing at Colton Lake last night?
I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Éjszaka, mikor esik az eső, és gyilkolásznak, akkor sétálunk egyet. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree." Ja, hát ebből már nagy valószínűsége, igen. And then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. Biztos? The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. Ilyenkor ugye belelép annak a személynek a fejébe. Finders Keeper's Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Szó, az a kerítés, amit mentünk ott előbb jól-e, az azért van, mert az első részben ugye Ellen Bék is ugye eltűnt, ő az író. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Okay. Told you not to keep that thing, Timmy. De megtartotta. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh, God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? Ez, hogy I don't know what you're talking egyáltalán, about. hogy ismer, illetve, hogy ami a lányunkkal történt. Hát egy kislányom. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. So, Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious, but soon enough there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest.
Practically everyone will be wearing one. Good to know. Ja, mielőtt lelövünk mindenkit. Vagy valami ilyesmi. Take it easy. A sheriff állomásra kell menni, de volt valami kera. Cauldron, vagy Cauldron, vagy mi az? We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Izgalmas? Izgalmas? Bazd meg, hát az mennyi lett? I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Hello. A cult murdering a man is pretty extreme. Why didn't you tell the police what you saw? We did. We told those two idiot deputies. They didn't listen. And they wanted to throw Ed and I in jail for that murder. You know, Bright Falls is just Alabama with bigger trees. This is my case now, and no one is throwing you in jail. If you need anything else, just come to me. Got it. Thank you, Saga. Good to see you. So, we're not being arrested? We're all good, Ed. You can ease up now. God. Hey. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Now why'd you go and do that? The passage of time is deceiving. The days of our lives are fleeting. And they end in the end. They end. So how have you been? I hear things are looking up for you. Oh, thank you. Yes, that's correct. My efforts are being rewarded in abundance. Another one of those lunch boxes. Oh, lovely. I'm proud of you. As am I of you. Welcome back, Anderson.
Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. Bakker lenémítottam magam. Szóval azt kérdeztem tőle, hogy mennyi közmunkát kapott. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, well. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. I'll be right with you, sir. Yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my money. Uh-huh. Dick, megzavartuk a öreget húgyozás közben. Mi? Ja, takarít. Jó van akkor. They locked up an innocent man. Ez meg mondjátok már. Kire hajaz? Csak hosszabb haja van. A pupexes gyerek. Mondjátok már, Csino. You believe me, right? Dick. No speeding happening here, I see. Sir, some patience, please. Térkép. Az mindig jó, ha van. See you around. Azt hittem nekem mondja. Szoba, ahol semmi nincs. Agent? Viszont itt van As you valami. know, the investigation is being taken over by the federal agents. Sheriff Breaker wants us to cooperate fully. Aye, ma'am. I'm being serious, Nelson. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. We've only had a tour guide, also. It's bear season. Oh no, a bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours. At affordable price. Álljatok, mást akartam. And I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why, at Koskela Brothers Adventure Tours, we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh, wow. You think of everything. And we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak.
tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to Na get jó, a hát ez 9% olyan discount gagyi on ez. the Így van. limited edition Oh Dear Ott Diner is volt valami? Nem. Elvileg akkor a... Mi van? Televízió, ja? Oh dear. Aha, tudjuk nézni a dolgokat. De a hullaházból kéne lemennünk. Vagy mi? I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. Hát nincs dolgunk, amivel kinyissuk. Az már fix. Várjál, van még egy ajtó. Nem. Na, várjatok, ezeket be kell pakolni. Ilyen gyors helyre. Legyen a 2-es, ez zseblámpa, ez megtől lesz. Dick Ludmilla. It doesn't budge. Okay. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? Aha. They did leave something inside his chest. Kilukatta a tüdeje. Én szerintem egyébként tüdőgyulladásban halt meg, hidegkéssel megszúrták, azt annyi volt neki. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Hát védekezni nem nagyon volt esélyünk. Mert konkrétan egyből leszúrtak minket. It doesn't add up. There's writing on here. Valami írás van a szíven. How'd they manage that? Baszki. Time to see what Nightingale's body can tell us. Hát ideje. Ja, bazd meg, pedig azt hittem, hogy megtudjuk, hogy mi van ráírva. Mi? Halál-oka. Lábrázásban halt meg. Még élt, amikor lekötözték. A halál-oka... Chest wound is cause of death. But the corpse is polluted. Waterlogged. Doesn't add up. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Uzi doboz. Igen.
Ja, a fánál mondta, hogy van benne valami. De mi? Nákos Bailey? Nem. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Ivan? Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Ugye ezek azok a lapok, amiket a író tulajdonképpen hagyogatott, de hogy azt nem tudni. No, wait! Hát ez hova a faszomba lett? Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Mi van? Jaj, már ő, hát elsültál, bazzeg. Didn't see her. Could not see into bright light. Nem látott az erős fényben. Baszolj meg. I'll make you pay. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Próbálj meg fényben maradni, hogy elkerüld, hogy az ellenségek észrevegyenek. Hát, jó. I need to get into the light. Now. De nincs nálam pisztoly. Fénybe vagyok. Hello, Golden. Hello. Boldog új évet neked is. Menj innen, fénybe vagyok. Mi van, biztos menedék viszály? Szerintem elhagyod, vagy támasz biztonságos menedék. Go. Mi van? Hova lett? Vanished. Ta-dam. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery.
The victim of a ritualistic murder turns into a monster. De amúgy is már 13 éve tűnt el. Tehát, hogy eddig nem keresték, vagy mi a tökön? Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Jó, ismerjük meg a szekta célját. Nézzünk körül. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Aha. Hogy kell? Így. Tehát akkor itt, ami dölt betűvel van írva, az fontos nekünk. Az oldal ezt a területet átfedésnek nevezte. Szagának követnie kellett Nightingale-t az átfedésbe. Nehéz lesz megtalálni a bejáratot. Egy rituálé kell hozzá. Szaga meg fogja tanulni, hogyan. Szaga ugye a csaj. Megállítani a szörnyet az ő dolga, mielőtt újra ölne. Bent lesz, várta őt. Oké. Ez meg az előző volt. Assza. Itt van valami? Itt mit akar a játék? Miért akarja, hogy ide jöjjünk? Ja, mert van új cumo. A dead man turned into a monster. Emberből szörnyeteg lett. As a way to fight him. Pages predicting the future? There's no rational explanation. This is the case we must solve. Hová ment? A piki? Azt mondja. Akkor vissza kell mennünk a tóhoz? Oda ment vissza gyalog? Így egy szál izébe, gatyába, a csávó? Jó nyomja. Sure. Nem oda. Akkor hova tökönbe? Oda se. Kell, hogy legyen rá magyarázat. Oké, nincs már. Hát találjuk ki. Hát szerintem a tóhoz ment, akkor vissza, nem? Hát ott a papíron azt írkálta. Ja, ő is azt mondja. Volt ott egy ajtó, nem bírtam kinyitni, ugye? Ja. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. A tóhoz. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies?
Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. Azt mondja, bassza meg ezt szörnyű. Hello, pados. Boldog új évet neked is. Na, menjünk akkor. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Jó, hogy... Yeah, right. Well, that's all crazy talk. Jössz már. Monsters aren't real, and what do you mean, the sheriff? Eltűnt a sheriff. Elvitte magával a dagi. They're a fine pair. Ha tudnám, merre van a kijárat. Megvan. Hello. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Na, szólja neki. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually Na, az is közmunkám van, oda The néz. pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages Hello. isn't playing us. I agree. Nincs kedve elfészni velünk. Már nyomtam volna a space-t, hogy ugorjon egyet a csaj, hogy gyorsabban menjem. Kukucs, elbújtál? Várjál. Így nem látlak, oké? Okay? Mit nézed? Mit látsz? I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Na, bujkál attól a izétől, kerítésavító embertől, aki ott a túlfelén van. Na, ide nem bírunk bejönni, nem? Hát ide sem. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Használható helyszínek közötti utazásra. Na menjünk akkor, hát. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Szóval akkor az Dagi az LMB-ket üldözte. She's writing a book on his disappearance. Könyvet ír az eltűnés ismertető karaktert a könyveiből, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Cold Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Szóval Casey leveleket kap, hogy gyilkosságokat leíró próza. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. A szektának a képzeletbeli vezetője akkor LMB. His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Mármint, hogy a szekta. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. A szív. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess.
Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this. Or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. De olyan, mintha azok a lapok mindig csak akkor kerülnének oda, hogyha mi épp ott vagyunk valahol. Tehát, hogy ott teremtődik. Mint ahogy eltűnt az a dagi. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Hello. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on an important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, man. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? Oh dear, I am a tourist. Nem ez, hanem a másik fickó. It only had a tour guide. Also, it's bear season. Ó, ne, egy medve. Help. Azt mondtam én. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela brothers. Where is Nightingale hiding? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls. There's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. De nem mondtuk neki a nevünket, nem? My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. Szia, my Bennett, mom used to knit those sweaters for me and my brother. Boldog új évet. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalanpiirre. Meg ahogy kinéz. Close. My mom's family is from Sweden originally. Nyilván svédek vagyunk, I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Ez LMB-k. Tudom, hogy nem GTA, csak nem bírok kilépni a játékból, mert akkor fekete lesz a képernyő. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. Úgyhogy what can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can gnaw right through a garbage can. That's all I've got for the moment. Jó, akkor azért én benézek ide. Egyértelműen babrálások miatt átirányítottak egy olyan adóba, ami nem miénk. Megállítottam, hogy minden riasztás felénk fog érkezni, de ez mindenképpen agasztó. Ezt itt hagyom arra esetre, ha nem én lennék a következő, aki megjavítja ezt a dolgot, ha ezt elolvassa, ellenőrizze, hogy nem babrálták-e meg. Lehet,
hogy biztonságosabb fémburkolatot kellene tennünk egész köré, hogy a mosómedvék ne tudjanak többé hozzáférni. Jó. Hát itt nem nagyon van más. Let's get to the murder site, Casey. Menjünk. Hallod, nem fogod elhinni, mosómaci szétrágta a kábelt. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. Na, I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Hát kell a lámpa, meg marha sötét van. Ó, egy jó horrorfilmhez hozzá tartozik a köd, meg a többi sötét dolog. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Nem akarok hülye lenni, de ott volt a fa, ahol nem mentünk tovább, és volt a papír. Meg a lábnyom, ami a fa alul jön, illetve a kövek alul jött. Nem lehet, hogy ott van. Az ilyen üreges izé volt fa. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters? Overlaps? Rituals? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. Hát jó. És hol nézzünk körül? Itt még... Már láttuk ezt a szimbólumot, igen, ilyet találtunk már. Ott a háznál is volt, ami ott hátul van. Van még valami? Bare feet. Lábnyomok. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Várjál már még azért... Can you come through azért... the crime scene one more time, Casey? Just in case? Azért lehet, hogy egy pisztoly nem ártana, nem? Szét lehet lőni? Tik! És szét. Mi volt? Itt fönt volt valahol valami itt szimbólum. Oké, mi van még itt? Az erdőbe vezető lábnyomok. Hát ez a hová menthez pont passzol. Ja. Elő a pisztolyt, mert itt kurva Isten, hogy jön valami vadállat. De miért rakod el? Nehogy már ne nézzünk körül, igaz? De ebbe a házikóba voltunk.
Lehet fekete lesz a képernyő, átírom a izét, jó? A játékot. Hát még ha megtalálnám, bazd meg. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Elvileg átírtam. Na, menjünk a lábnyomok után. Nem. Mindig elrakja a pittolyt. Azt a kurva élet, bassz meg! Úgy ráfeszültem itt a képernyőre, mint a horgászda, ami a bassz meg, ami ráfeszül a nádra. Azt mondta, megijedtem. Köszi a követést. Nem erre kell jönni. De itt már voltunk. Ez a boszorkányházikó. Jó, vannak a lábnyomok. The tracks lead into the water. Nyomok a vízbe vezetnek. Where'd you go from here? Ugye nem kell bemenni. Be kell? Azt a... I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's Ladle? Vagy bazd meg. Honnan jönnek hangok? Ezt már néztük, a öreg lányt. Nincs semmiről, alapjáról kapta a nevét, és mégis sok rejtés történet kering a tóról. A tó az a világvezető komorkapu. Vagy egy boszorkányról, akinek a tó valójában egy ist volt. A legenda szerint, amikor egy helyi sheriff vonzalmai viszonzatlanok maradtak, azzal vádolta meg szóban forgó hölgyet, hogy megbabonázta őt. A nőt megfojtották, de az elejtett merőkanálból egy furcsa fa nőtt ki, amelyet boszorkány kanálnak neveztek el. A nő visszatért, hogy megbosszulja a vétkeseket. A korábban nem is volt boszorkány, most már az volt. Megölte a serifet, belefolytotta a tóba, aztán kivette a szívét, és egy dobozba zárta. A szívvel megidézte a férfit a tóból, hogy bosszút álljon helyette. Legalábbis a legenda szerint. Aha. Jó, nagy fa vagy. What is that? Az meg mi az? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering enough. The fuse was in place.
Azt hittem átmászik. Hát mondom, egy kicsit vékony az a rés. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. Hát azt mondta, amikor a terembe volt is, hogy... A bosszorkánykunyhót már megtaláltuk, előbb ott voltunk, bazd meg. Már automatára elnyomkodok. Ja, erre. This is the witch's hut. Hát de már megnéztem kétszer. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. Lámpa. Kell biztosíték. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a Hát az deer, but nincs I'm gonna rám. check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. This fuse is busted. Ne, de jó. Itt már voltunk, mert eljöttünk erre körbenézni. Itt volt egy uzsidoboz. This one looks good. People should really stop littering, though. Megvan. Pihenőszoba olyan hely, ahol elmentheted az állásodat. Már el is mentettük, kérem. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Mi a fasz van? De elvitte a szívet valaki, hogy hívjákból, nem? A Nightingale elvitte a szívet. A boszorkánynál, ott lenn, volt egy luk a táblán. Dick automatán pakolja. I already took care of all this. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Mondom én. Jé. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart.
Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. A táblán lévő lyukon. Azért mondom. Rontom-bontom. Csak gyúrunk egy cigit. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Vegyes volt hűtő. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Hülye vagy, shotgun. Hát, az kell nekünk. Elhasználjuk. Kéne még egy. Ezeket meg föl kéne rakni izére gyors helyre. Ez... Nightingale mentioned the general store. I need to check it out. Milyen vagány pufka. De amúgy nem ezt akartam, hanem gyors helyre költeni. Nem, ide jön a 2-esre, és a gyógyik megjönnek a 3-asra. Ez mit ad? Várjál. De jó, gyakran mentek, basszeg. A vegyi bolt az meg az elején van. Nem, valaki zörög. Ez a vegyi bolt. Itt már voltunk körülnézni. Bambi. Baszki. A cultist. A monster.
De várjál már, ott van ilyen izé. Ja, ez a hűtő. Hello Janika, boldog új évet. The text on the heart is clearer now. Legible. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Már jó, megkerültem. De azon is van olyan izé jel. Vagy annak nincs most jelentősége, mi? Ezt olvastuk, mert már voltunk itt. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk. Ja, de várj, a lábnyomok után, ha jövünk, akkor oda találunk a fához. Okay, okay. Legalábbis oda kell menni. Ja, oda, mert mondja is, hogy a boszorkány lópaszhoz kell vinni. Ez megvan. Mi van ráírva? Sounds literary. But what does it mean? A hullám tükör túlsó oldalán csapódott össze. Elhoztam neked a szíved, boszorkány, mutasd meg nekem a rémületet. Ó, de kedves! Found the heart in the fridge. Just like the page said I would. Ja, nem megyünk föl. Na, basz ki a lápi boszorkány. Itt védett helyen vagyunk elvileg. De lehet, hogy a pittója elég lenne, nem? A tábla, öreg lánnyal. De jó, mert mutatja is, hogy mit kell tennünk. Használjuk a szívet. Crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. És akkor mi szektánsok lettünk, vagy mi? Basz meg. Hát köbö.
Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Nem hall. Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Na ne, baszki. Logan! Kislánya. Where are you? Hol vagy? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. Ha? Nincs itt semmi. De még egy kapu van. What was that? Wait. Did I get turned around? Van olyan izé, mit kilőttünk, ott meg morog valami, akkor arra nem megyünk. Looping. Like a nightmare. Egy papírlap. Need to find Nightingale. Sötét vers. Ó, hát... annyit nem olvasunk. Nyilván, hogy a morgó fele kell menni. Mi ez? Ott áll föl. Láttátok? Ott. És erre vagy nem erre? Hol az anyámba vagy? He's here. Nightingale. Ez a BUÉK? Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Nightingale's badge. Elmen. Töltény. Nightingale jelvénye. Tele van ilyen izével, ilyen favigyókkal. Mutass meg a kattintót. Mi fasz baja van ennek? Hát lehet, hogy én inkább átveszem ezt a fegyót. Mi ez? Alagút. Ez valami metró. Azt mondja a játék, mentsünk sűrűn. Hát ment ez eleget. Hát de jó nagy darab vagy.
Az anyóda. Hülye vagy? Mozgás most, oké. De mit? Hova? Futni kell előle? Vagy mi van? Na, gondolom. Jaj, nem ez kell. 3-as. Hülye vagy? Hát bazd meg, annyi gombot ír itt neked. Add ide! Meddig kell futni? Vagy mi van most? Tudnám őt bőni? Az nem kell. Azt sem tudom, mi volt az. Szia, Malfoy. Meg Malfoy. Klánchaten, láttad? Boldog új évet mindenkinek, srácok. Klánchaten? Én egy jégert nyitottam, meg még mit tudom én mi faszomat. Azt nem én írtam ott a Klánchatnek. Azt hiszem. És ki Walker? Muszti? Talán. Ő rakta ki, hogy mit nyitott. Where are you? Not to escape. In danger. The dark presence. Aha. Danger. Thanks. Got it. Mi történik? Ott a parton a Nightingale. Hey. Nem. Mert ez vékonyabb. Are you okay? No! It's my fault! It got out with my face! Scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. Ez aki gépelt, vagy mit tudom én. What's your name? Azaz az Ellen Wake. Wake. I'm a writer. I've been... Hello, Pista. Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13.
De jó ez a zene. Anderson, where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. Casey, aki kapja tőle a papírokat, vagy kapta 13 éve a papírokat tőle. Vizsgáld meg a korábban elárasztott területet. Ám legyen. Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Igen. Should look around. With the flooding gone, could be further clues out there. The flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's any connection to the overlap. To Nightingale. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time. Hol volt? Itt volt, nem? Yeah. Ez sötéted, ne is törődj vele, itt voltam. You have a flashlight? It's not safe without a light. I have a light. And a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must... Oh, Bambi. Gyertek, van kaja, haza kéne vinni. Ahó. Férfikész kell ide elkék cipelni. Tiszta jó. Még egy csomó van rajta. Hát, sokat nem érek ezzel a lámpával még, úgy érzem. Arra lehet menni viszont. De nézd, papír. Az átfedés. Tök jó. Más egyéb? Ott egy doboz innen látom. A locked box. Is that the cult of the tree symbol on it? Mm-hmm. Notes and ammo. Looks like they're tools of the trade. The cult doesn't see their victims as people. Nem azok olyanok, mint az állatok, és a mi dolgunk, hogy levadásszuk és kibelezzük őket. Ez ugye ilyen kultikus láda, Cuno. Rajta is van ott a jel. Miért van ott két lakat? Ja nem, egy lakat van, csak van rajta olyan elektronyos izé. Oda nem bírok átmenni? Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a writer who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? Meg a Cyberpunkban. Vakultusza. Hoppá. Mi ez? Szektára még a könnyezés. Hogy az elnök olyanok, mint az állatok. Azt gondoltam, hogy oda nem jó. Azaz.
az az első, ugye? Igen. Mindegy, lényeg az, hogy tudom ki az, vagy mi az, na, érted? De azt írja, hogy vizsgáljam át. De hát tovább nem bírok menni. Vagy még igen? Nem. Nem enged át a fákon. Hol vagyunk a térképen? A ládát megnéztem, meg ami rá is van írva, azt is megnéztem, viszont erre lehet kerülve visszafele jönni. Lehet, hogy lesz valami. Még egy papír. Az olvasatlan, nézzük csak meg. Jó, tökéletes. Ó, de jó, hogy kinyitottuk. Elvileg opcionális az a piszfasz, és autóval kell visszamennünk. Akkor tulajdonképpen vissza kéne mennünk hozzájuk, nem? Mert nem arra jöttem el amúgy, amerre akartam. Más nem láttam igazából. Jó, ott vannak még. Azt hittem ilyen Bambi fej. Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. He hid the bodies in the forest. Na halló, látunk? Hát, akkor nem. De itt miért nem bírok felmenni? Amúgy. Hát ott jöttünk le. Nem? Jöttök? Nem jöttök? Mi lesz? Hát akkor ott szomorodtok meg. Hát akkor az az egyetlen út marad, az a... Ja, a Bambit megtaláltuk. Ahonnan az előbb már visszafordultunk, úgyhogy... Mennyire lehet sietünk. Van a lámpa a kezembe, de hogy mi a töknek? Semmit nem ér. Nincs annyira sötét. Mert ugye itt néztünk.
Nézzünk körül. Hol az autó? Ott. Jó, nagyot kell sétálni, bassza meg. Hát szerintem ez lesz az, amit nem nagyon fogok használni. Hülye vagy? Basz meg. Oké, vissza a másikat. De amúgy erre nem jöttem le, erre nem néztem körbe. Az mi az? Patakparti rejtekhely. Aha. Hát oda már vissza nem megyek, bazd meg. Térképen nem jelöli azt? De patakparti rejtekhely. Akkor ez? Nem, mert ez a boszorkány kunyhó. Privát kabin. Akkor lehet, hogy ez lesz az. Nem arra kell menni? Elkavaredtem. Oda nem megyünk, az a boszorkány lak, de mehetünk. Annyira, hogy gyors elmentjük. Azt mondta a játék, hogy fölről mártsunk. Meg is van. Kettőt mellé, egyet meg jó közel. Ó, jó kis lőszer, nézzük. Ugye voltunk, kinyitottuk a ládikót, meg fölvettünk arra valami szart. Riadóztat a valami. Nem olyan hangja van. De itt mi van itt? Azt tudom, hogy ott is voltunk már.
hiszem, nem tudunk vele mit kezdeni, csak zörög itt nekünk. Na, akkor mehetünk vissza. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. De a gyerekével beszélget, akkor mi mondják, hogy meghalt. Totally fine. I slipped, that's all. Csak megcsúsztam, God, ennyi it's az not the Istenem, end of ezt the nem a világ world. vége. Put your father on Add a fádat. Okay. Dad, it's Mom. It's Mom. Don't worry, hun. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Elcsúszott a fürdőbe. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. Mert ugye a bistróba azt mondta a csaj, hogy meghulladt a lányunk. De hát... Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. Twin Peaks. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense. I remember.
show tonight? Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Give a warm welcome to Mr. Alan Wake. Oh! Right on! Good to see you, Alan. Great to see you. Welcome back to the show. Come on, sit down, sit down, sit down. Woo! Oh, man. It is so good to see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Nem halk ez a videó? Alatta amúgy. What get old? Egy új könyv kiadása. Jó vagy, barát? Nézzel ki, mint aki túl sokáig volt bezárva az írói szobába. Pontosan így érzek. Már régóta vártam, hogy kezembe vessem az folytatást. Elég nagy. De a faszom, mindannyian kíváncsiak voltunk, mit jelent valójában az. Ez nem egy tó, ez egy óceán. Te is, én is. Új könyvet a beavatás holnap kerül a boltokba. De olvasó ezt fogja kérdezni, ez a könyv elmebajos és annyira zavaros, egy autofikciós gondolatmenet, horosztikus történet, egy posztmodern detektív történet. Várj, ez nem jó. Nem írtam semmit. Tászál elején. Oké, megfogtájuk és tréfa, nagyon vicces. De igen, sajnos ezt nem én írtam. Emlékeznék rá, ha írtam volna egy könyvet, nem? Vagy talán a gonosz hasonló máshol írta? Jól játszottál, ember. Szerepet játszunk itt, úgy teszünk, mintha a könyv világa átfedné a miénket. Nagyon meta valóban. A beavatás egy Alan Wake nevű fiktív író történetét meséli el, aki egy rémálom csapdájába esett. Kétségbe esetten próbálja megtalálni egy regény kéziratát, amit már elfelejtett megírni. A könyv New Yorkban játszódik, de lehet, hogy egyáltalán nem is működik. Sötét hasonlás a gyötré. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. De hát nem erre szerződik az ember az autofikcióval. De komolyan lenyűgözőnek találtam könyvben felépített valóság szerkezetét. A Matrixra emlékeztetett. Az író fizikailag az írói szobájában van, csapdába esve. És a történeten keresztül, amit ír, kivetíti magát ebben a sötét új New York-i álomba. Mint a asztrál projekció. Igen, pontosan így van. Folytasd, jegyzetelnem kéne, ez remek anyag. Jegyzetek a másik elembéknek, aki abban a szobában van, és ezt írja, miközben mi itt beszélgetünk. Mindannyian benne vagyunk a történetedben, igaz? Wow. Sok sikert az új könyvedhez, Ellen. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta-narratives. I'm expecting to disappear once this scene ends. Hello? Hello? Ennek nincsen lámpája. Something's not right here. I needed to get home. Haza kell mennem. To Alice. Alicehez.
What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? I never wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Could make a good horror story. Jó, a szárva. Old Gods of Asgard. That name sounded familiar. Hat. The door. I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Mi a passzom volt a szám? Ott a szobában nagy betűkkel. 665. Which version of myself was I? Where was I in this grand loop? Voltam ebben a nagy furóban. Jó. Something in the studio with me. I had to get out. De nincs fegyverem, bassz meg, nehogy most jöjjön nekem még valami szörnyedvény. Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced, about riding here for countless days. Yeah. Board for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. Történet összefoglalása. De más jegyzetek is vannak, figyelmeztetések. Leírtam őket. Nem emlékeztem, mit jelent. Scratch név rettegéssel töltött el. Megbízhattam ezekben a szavakban. Cselekednem kellett. Írnod kell.
A faszom. Nem bírunk jobban rázumolni. A pécába. Sok minden emlékre tudtam, hogy történelmi ötleteim valósággá válhatnak ezen a sötét helyen. Az írásommal kivetítettem magam ebből a szobából, mint egy mélytengeri búvár, hogy mélyebbre menjek és felfedezem ennek a börtönnek a rejtjeit, akármit. Az írás volt megből, újra kezdeném a talkshow. Talkshow. Agybeteg egy játék amúgy. Most mi van? Thank you. Oh, you're too kind. Welcome back. We have a great show for you here tonight. We'll treat all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. That's right. Sam Lake, ladies and gentlemen. Hogy beszélt itt hurkokról? Mint ha körbe-körbe menne a történet. Ugyanaz a beszélgetés megy le? Nem. Velem, mint karakter megalkotója, mit gondol erről? Sorry, what? Tudom, hogy kínos kérdés lehet, ha az ember közvetlenül melletted ül. De mit gondolsz róla Casey szerepében? Szerinted megfelel a szerepnek? Max Payne fej. Pontosan úgy néz ki, ahogy mindig is elképzeltem Casey-t. Hát borzongató. Köszi. Ez nagyon sokat jelent nekem. Köszönöm anyámnak, köszönöm apámnak. Nagy rajongója vagyok. What's the problem, Nem Alan? ilyenkor Because szokott on ilyen more duma than one jönni. occasion, you voiced your reservations about the adaptations. Nem arról van szó, hogy ez más, mint amit én mondom, olyan döntésről, amiket eltérnek az enyémektől. Védelmezem a történetének, és ezek az adaptációk. Nem is tudom, azt hiszem, csak azt kívánom, bárcsak jobban részt vettem volna a készítésükben. Nos, ebben az esetben sem láttad még. Van egy klipünk az új filmből, a gyilkosság ügyből. Kezdhetjük, vagy előtte akarsz mondani valamit? Nem, csak tekerd a fényt. Ez a város egy régisebb hely volt, ami nem akart begyógyulni. Az eső felett szükség volt napra, de csak éjszaka volt. Fáradt voltam. Számtalanságon borított be, mint egy műanyag fólia. Ügyesen lasztotta, ablakon keresztül néztem a világot. A saját tükörképem kísértett a kilátás. Egy eltűnt írót próbáltam felkutatni. Egyetlen nyom egy angyal alakú asztali lámpa volt. Az egyetlen, ami fényt teríthetett erre a történetre, vagy mit tudom én mi fasz. That's great. Murder case, Casey. Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? Na, megint itt vagyunk. Kiút kell. Az nincs nyitva. De ide az bejöttem. Ez ugyanaz.
volna egyszer kinyitottam. Mi volt? Nem ez volt. Nem ezzel nyitottuk ki az előtt. 665. Mert előbb nem villogottál. Hey! 565. 565. Itt volt egy tévé az előbb. De most nem megy. Na várjatok, előbb nem jöttünk erre. Akkor erre kell visszamenni. Jött a piros fény, meg ilyen? Ne bazd meg! A hülye hangok. Hello? Ez ilyen rövidítés. Slózi. Pékez kirakott magáról egy posztert. There you are, Tom. Hát itt Tom. Elem vagyok, not so bazd much meg. evil that not a bit of good as well. Not one without the other. Good to see you. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? No totta helvetissä. Of course, Tom. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. Mi van a What do you want me to pincébe? get from the basement? Mit hozok ki a And my name's pincéből? Alan. És a nevem Ellen, nem Tom. Ja, mutta katsopako, a man, but a man with a Ember, tool az makes csak egy two, ember, Tom. de egy ember Eikö niin? egy pipiritty. And a man with a tool És egy férfi can build his szerszámmal own megépítheti a saját kijáratát. It's in a shoebox. Cipős dobozban In the van a basement where you pincében, left it. ahol hagytam. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. Na, az jó, ha kapunk kulcsot. Ez életfogytos lehet, nem? Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. Van, aki utánség kulcsa. Hát érdekes dolgokat mondott, mert ugye mondta a szívet, ugye amivel tulajdonképpen átmentünk a fán a csajjal.
Tehát, hogy most Ellent is megölték, és izé van. Itt már megint van morgó. Viszont szart nem látok, olyan sötét van. Ó, hát ő lesz az alaksor, jó. És ez itt. Innen jöttem, talán. Ja, ez a szoba. Megvan, oké. Ahonnan indultunk a talk show-ra. Ott miért mutat? Fűz, megnyom meg a gombot. Fűz van. De akkor irány a pince. Horrorfilmek kelléke. Az ott egy térképentyű. Hát, passz meg, nyomon nagy ezzel. Hova kell mennünk? Találd meg, ami a talk show stúdió alapsorában. Akkor elvileg mi van? De megijedtem, hogy nem jó helyen vagyok. Azért egy lámpát vagy valamit adhatnátok. Ez mi ez? Hát tudom, nem is megyek be, olyan sötét van, szart nem látok. An old lamp in a shoebox. Egy régi lámpa. Was this what the janitor had left for me? Ezt hagyta nekem a gondnok. The lamp felt significant. Mondott erről valamit a gondnok, nem? A lámpinyonról. De már nem emlékszem rá, az meg mit mondott. I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. A lámpa és a fölöttem lévő cumóban használja az angyallámpát fények mozgatásához, és hogy utat teremtsen. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed, like something in a dream. Opening a way forward, the lamp was humming. De várjatok már, várjál. It held the light now. Aha. De nem lehetne, hogy a kezébe tartsa? Mert akkor legalább látnék is valamit. Ez nem egy ajtó, nem? Bazd meg, olyan sötét van, szart nem látni. I felt another surge from the lamp. I could use it again. Újra tudtad használni. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. Aha, ez jó volt. Nem áll, hogy nincsen loot. Errefele? Egy cetli, egy valami. Semmi.
Arra lehet fölmenni. I needed to find another way out. Miért is gondoltam? Téthely meg akar folytani, elveszítem önmagam. Küzdenem kell ellene, emlékezzem kell. A kapcsoló. Elvesztetted, de a lámpa már nálam. A lámpa, amiről a kapcsolót levágták, ez a hely egyre nálam. Nem valóságos és mégis valóságosabb, mint bármi más. A veszély és a borzalom a valóságos. Az elménből táplálkozik, mindez, amit csak akar, pszichotikus valósággá változtat. Sarkába estem, azért írok, hogy elmeneküljek már. Sokszor megpróbáltam, számtalan történetet írtam, elfelejtettem hányat. Folyton kudarcot való, de tovább kell próbálkoznom. Történetet arra használom, hogy mélyebbre merüljek. Minden egyes szó, amit írok, egy lépés ezen a sötét helyen. Peppere lemerülök a mélybe, hogy megtaláljam választ, térképet, kulcsot, iránytűt. Ugye kifele vezető utat megtalálni, de hogyan lehet kinyitni az óceánkerek, ami nem is óceán, egy tóban. Mi az? Ami nem is tó. Agyament, hogy úgy mondjam. Keres kiutat. Hát, egyfolytában azt keresem, hopp, ott van valami. Gyors mentés. Azt mondja, 3 órája megy a stream. Kéne egyet kajálni, srácok. Mit szólnátok, hogyha délután folytatnánk tovább? Hát percet. Aztán később délután, meg lehetne egy pici RP, aztán utána megint mehetne egy kis LMB-k. Addigra pont beesteledik, és pont adja a feelinget majd az éjszakai streamhez. Így szóltok a menetrendhez. No mindegy. Én megköszönöm, hogy itt voltatok. Innen fogjuk folytatni, addig is lehetek jók, aztán elvileg délután, kaja után, akkor lesz LMB-k, utána LMB-kből átmegyünk GTA-zni, és utána GTA-ból meg majd megyünk vissza LMB-kbe. Oké? Úgyhogy lehetek jók, vigyázzatok magatokra, és jó étvágyat mindenkinek az ebédhez, és nem utolsó sorban pedig boldog új évet kívánok mindenkinek. Lehetek jók, hello, sziasztok!